Hello, sziasztok, én Fivalci vagyok, és ebben részben itt tart velem Paradix. Sziasztok, én Paradix vagyok, és ez egy Sky PvP lenne. FIFA. Igen. Na, mint tudjál most. Na, Egy kicsi FPS. jó. Jó. 30 FPS, már merre vagy gyere. Itt. Gyere, egy gyengét szokhat lenni. Vigyázz, Laci! Vigyázz, mert mögött! Jogi van, mit tettem. Lestél, húha! Ez itt, az nagyon meredek, és ez itt engem lát. Várjál, hol vagy? Jövök. Látlak. Jó, már. Jó. Ja, Zombi! én FIFA. Na. Na, akkor... Milyen szettem van egyébként? Na. Én VIP vagyok, ő meg sima játékos. Ja, na hol is vagy? Itt vagyok, ugyanott, ahol lehetett ez a személyzet. Ja, akkor oda jövök, ott vagy, fordulj csak meg. Szia. Gyere, Na, akkor gyere, nem, erre én nem, ja, jó. Bocsánat, de beteg vagyok. én meg megyek mindjárt. Vigyázzlad! Jöjjön, Egy kis pillanatot kérek, én nekem most dolgom van, de hoppá, jaj. Akkor, jó. Hallod? Hát egy ilyen dilkaros. Na, mindjárt jövök, emberek. Na jó van. Ilyen nyugodtat meg. Csak lehet nyugodnak. Bocsánatot kérek, itt is vagyok. Ja, egyébként előbb egy diaszettes beijedt tőlem. Mint állat beijedt tőlem úgy. Ott vagy túl. Oh, no PvP hely! Nincsen szövi. Nem játszok. Hoppá! Itt azon a területen itt nincs is PvP. Hoppá. Miket dobált ez le? Most csizma. Jó lett volna nekem. Minden szervezet van kívülből, csak nyugodjon. Nem baj az, elját. Én ilyen tökmezőn vagyok. Ilyen kis tökmezőcskén. Hoppá! Itt egy sima játékos. Na gyere csak ide! Ja, egyébként emberek, a skinem azt tudom azt, hogy egy kicsit gagyi, de... Ja. Látjátok, 90 elég. És ne essek, mert belogulok, Ne! Oké, egy aranyal megenni. Jó, nincsen cuccom. Jó van. Akkor lehívok egy kit felderítőt. Nem egy kit kezdőt. Egy kezdőt. Milyen szükséged van? Nem bírok lehívni kezdőt. Falderító se. Falderító. Falderítőkos. Az szép volt, mit nem mondjak, hátba az én is tudok menni. Mert ez az engem is üdvöztök. De amikor meg az a diás is szembe került velem, akkor meg már félt, akkor meg már ment vissza. Csak hátba. Látlak, Laci? Fordulj meg. Laci, fordulj már meg. Dám. Jó van, én most hátba megyek neki. De nekem miért nem engedi ezt a kit buzi kezdőt? Már bocsánat a káromkodásé. Bocsánat. Nem bocsátok meg. Mennyi már mentem arcára. Bocsánat. Nem így Jövök. Bocsánat a káromkodásért. Ez többért. Ez nem fog előfordulni. De előfog. Jövök. Segítek. Minek? Úristen, és megöl. Zsoldos lehívtam, most jöjjön meg.
Hol? Mutasd, hol vagy, hol vagy, hol vagy, hol? Mindig ugyanoda megyek. Mutasd! Mutasd, milyen az a zsold? Neked van ti a kardod? Nem? Jó, mehetünk. Vigyázz, Laci! Na, én is tudok ezt. Jövök, hello! Pankixkop. Te ne engem öljél már meg. Ö, Engem öljél már meg. lek. Akkor ki volt? Ott volt az anyma. Egy ilyen buzi gyerek itt védi a helyet. Már megint ugrottam, de bocsánat. Itt a hely. Kaptam egy ilyet. Nem kérdezik. Ott vagy. Ja. Hallod? Aranyalmámért én ott hagytam az aranyalmámat. Viszont de. Mi a kard? Laci, Poti, szedd már föl, és megölték a gyermeket. Ó, van egy kardom. De hallod? Én öltem 3-at. Ja, tényleg, én tudom, hogy merre van a diakard. Na, akkor hölgyeim és uraim, oda elugrálok. Na hol van? Gyenge lehet? Aha, mehetünk. Go. Hol vagy, Metja? És ezért a dia melleség megyek. Én is, de várjál már! Mit kéne ugrálni? Most abban a hülye házban vagy hol vagy te? Akkor jó van, maradtál le este? Mondjuk a diakardja, akkor kell menni. Akkor is mi másra megyek. Diakard. Jó napot, hölgyem, hallom, hogy... Jó napot, hölgyem, hallom, hogy nem tud jól játszani a Memsi. Ó, egy sisak. Láncsisuska. A buzi! Mit csinálj, szemét? És szemét. Jó van. Á, vas is van. Ó, itt van a vas lábszárvédő azért. Le tudom hívni a kis Zsolt, és akkor meg... Hallod? Itt egy vagy hát egy vassős gyerek, amint full vas van. És aztán nem vett észre, pedig aztán mentem el pont. Ott vagy, Laci, fordulj már meg! Fordulj meg! Na jó van, nem a résznek is mindjárt végig. De nézd már meg, Laci! Fordulj meg egyszer! Szia! Ahogy meg is voltam. Nem vagy jó! Szia! Na, oda átmegyek és akkor az beírálnak. Jó. Vigyázzál, mert itt egy hülye itt van. Hallod, fölmegyek én még egy emeletre, gyere! Fölmegyek én még egy emeletet. De? Mi? Meghaltam? Ez mi? Nyíl. Az nem kell nekem. Diakard. Találtál.